márkavadász szezon a Corvin Plázában. 2015 őszén igazi stílusvadászkalandokat kínál majd a Corvin Pláza, ahol októberben újabb üzletek bővítik a kínálatot. A friss üzletkoncepció nagy nyertese egyértelműen a young és a tínédzser korosztály lesz, azonban az üzleti divat és a párizsi elegancia kedvelői számára is kellemes meglepetések várhatók. Miközben október 22-től a House, a Crop és a Sinsay zászlót bontanak, sőt a Mojito is megnyitja kapuit, az elsősorban fiatalos és sportosan elegáns divatcikkekről ismert Reserved legnagyobb magyarországi üzletét is a Corvin Plázában találhatod majd meg november 15-től. Próbáld ki stylist szolgáltatásunkat, válasz magadnak tanácsadót. Stylistjaink egy személyes beszélgetés keretében képet alkotnak arról, milyen a személyiséged, mik az elképzeléseid, és segítenek neked megtalálni az ideális ruhadarabokat. Márkavadászok, stíluskalandorok, a márkavadász szezon elkezdődött a Corvin Plázában. A Corvin Pláza október végén 4 új márkával, novemberben pedig egy megújuló üzlettel színesíti a kínálatát. Minket is, a Corvin stylistokat egy nagy izgalommal tölt el az új márkáknak a bejövetele, hisz nekünk is nagy segítség, és a hozzánk fordulóknak is szélesebb körből tudunk válogatni. Csajok előnyben! A kimondottan fiataloknak tervezett Sinsay első magyarországi üzletében az egyedi szabásvonalak, a lezser darabok és a nőies ruhák egyaránt megtalálhatóak lesznek. Ha szereted a szabadságot, az egyedi ruhákat és a zenei fesztiválok is a kedvenceid közé tartoznak, a House a te törzshelyed lesz. A Magyarországon első üzletét megnyitó House márka csak a Corvin Plázában lesz elérhető, tovább színesítve a pláza eddig is széles üzletválasztékát. Első budapesti üzletét nyitja meg október 22-én a Corvin Plázában a Crop brand is, amely az outdoor sportok kedvelői, a művészlelkek és az underground irányzatok rajongóinak új divatlelőhelye lesz. Igazából én a Mojito üzlet nyitásával kapcsolatban vagyok a legizgatottabb. Október 22-től már itt a Corvin Plázában is megnyitja kapuit. Az üzleti életben a divatot követő hölgyek számára mindenképpen érdekes lehet, és akik szeretik az ilyen extrémebb, különlegesebb darabokat, nekik is nagyon tudom ajánlani. Mondom, ez az én személyes favoritom. A feszült várakozás után október 22-én 4 új márkaüzlettel bővült a Corvin Pláza kínálata. Sokan készültek már rá, hogy végre bepillanthassanak a takarás mögé. A legmuzikálisabb márkának nevezhető House férfi és női kollekciókkal, fiatalos és sportos ruhákkal és kiegészítőkkel várja a látogatókat. A kimondottan lányoknak és fiatal nőknek tervezett Sinsay első magyarországi üzletében az egyedi szabásvonalak, a lezser darabok és a nőies ruhák egyaránt megtalálhatóak lesznek. Az elegáns és magabiztos nők márkájaként fog bevonulni a köztudatba a Mojito. A független önkifejezést kereső fiúk és lányok számára is új márka tűnt fel a Corvin Plázában, a Crop. Mindenkinek megvannak a saját prekoncepciói magával szemben, nekem ez nem áll jól, ez a szín, ősztípus vagyok, tavasz vagyok, kövér vagyok. És az a más, hogy én friss szemmel nézek arra, aki odajön. Tehát én nem azt látom, amit ő, mert általában az emberek mindig a saját hibáikra fókuszálnak, ahelyett, hogy így az előnyeiket tennék a centrumba, vagy a középpontba, és egy friss szem mindig többet lát. Keresd a Corvin Pláza ingyenes stylist szolgáltatását az első szinten az infopultnál, vagy weboldalunkon, és válasz magadnak tanácsadót. Vár mostantól a Sinsay, a House, a Crop és a Mojito is!